Vörösmarty Mihály, szózat. Hazádnak rendületlenül légy híve, ó magyar, bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol, s eltakar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szennevet egy ezredék csatolt. Itt küzdenek honért a hős Árpádnak hadai, itt törtek össze Rabigát Hunyadnak karjai. Szabadság, itten hordozák véres zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazán. S népek hazája nagyvilág hozzád bátran kiált, egy ezredévi szenvedéskér éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész, erő és oly szent akarat hiába sorvadozzanak egy átoksúly alatt. Még jönni kell, még jönni fog egy jobbkor, mely után buzgó imádság epede 100 000 ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll, s a sírt, hol nemzet süllyed el, népek veszik körül, s az ember millióinak szemében gyászkönyv ül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar, ez éltetőd, s ha elbukál hantyával, ezt akar. A nagyvilágon ekívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Nincs veszve semmi. Hát egy magyar gyerek így el tudja mondani ezt a csodát, hogy nincs veszve semmi, nincs semmi baj. Köszönöm neked, drága gyermekem. Maradj velünk, mert neked még dolgod lesz itt is, meg az elkövetkezendő években. Köszönöm neked, és köszönöm édesapádnak, édesanyádnak, hogy ilyen gyermekkel ajándékozta meg nemzetünket. Nekünk ez nagyszerű történet volt. Gratulálom neked! Ő elkezdte végül is, úgyhogy mi nekünk itt most nagyon folytatni kell, és folytatjuk is. Azt mondtam, hogy nincs veszve semmi. Akkor mondtam ezt, amikor tudom, hogy egyébként óriási nagy baj van. Nagy baj van. Hetek, hónapok, évek óta folyamatosan csak arról beszélünk, hogy milyen nehéz, milyen rossz volt, milyen rossz lesz, és még milyen rossz lehet. És én úgy gondoltam, hogy ebből elég. Most már nekünk arról kellene beszélni, hogy mi az, amitől nekünk jobb lesz. Van olyan, én tudom. Engedjétek meg, hogy bemutatkozzak. Részletesen, én Marton Róbert vagyok, és magyar. Most egy hosszas bemutatkozás után szeretném elmondani, hogy tulajdonképpen mi is volt az, ami miatt én úgy gondoltam, megálmodtam, hogy itt polgáron néhány olyan tisztességes, tiszteletre méltó hazafinak a szavait hallgathassuk meg, akik bizonyítottan évek óta, évtizedek óta csak és kimondottan egy dolog vezérelni a szívüket, az a hazaszeretet. Sajnos nem tudott mind a 3 meghívott előadó eljönni, majdnem azt mondtam, hogy vendég, de gyorsan meggondoltam magam, itt senki nem vendég, itt mindenki otthon van. Ugyanúgy polgáron otthon van, mint Szabadkán, Nagyvázsonyban, vagy éppen Aradon, vagy Munkácson. Itt minden magyar ember itthon van. Tehát ti, kedves honfitársaim, érezzétek otthon magatokat, és ha majd idővel bárkinek is bármilyen kérdése van, arra itt majd válaszolni fognak azok, akiket én most ide direkt ezokból meghívtam. De engedjétek meg, hogy mielőtt ebbe a csodálatos estébe belemegyünk,
Néhány mondatban elmondjam azt, hogy én hogy látom, és hogy látja velem együtt nagyon sok honfitársunk a jelenlegi helyzetet. Az én szívem bánattal van tele akkor, amikor ebbe a gyönyörű országba, ebbe a gyönyörű ékszerdobozba, a Kárpát-medencében az emberek láthatóan nem jól érzik magukat a bőrükben. Nem jól érzik magukat, mert innen elmennek dolgozni máshova, rabszolgának. Elmennek olyan helyre dolgozni, ahova esetleg csak turistaként szerettek volna valamikor elmenni, de kénytelenek, mert a szükség úgy hozza. Teszik ezt abból az országból, amely a világ egyik legcsodálatosabb és a leggazdagabb országa. Nem is tudom, hogy tudjátok-e, hogy ott, ahol most vagyunk, állunk vagy ülünk, hogy mérhetetlen kincsek rejlenek a föld alatt. Ha ezeket a kincseket mi használhatnánk, és remélem hamarosan használni is fogjuk, nem lenne szükség semmiféle elvándorlásra. Nagy bajban van a haza, még akkor is, amikor látszólag úgy néz ki a dolog, hogy itt nincsen semmi baj. Sokszor engem az a vád ér, hogy Robi, baj van veled. Te arról beszélsz, hogy háború van a nemzet ellen. Akkor, amikor nyitva vannak a közértek, mennek az autók, az iskolák nyitva vannak. És nem hiszik, nem érzik az emberek, hogy igen, háború van a nemzet ellen, méghozzá egy nagyon aljas, nagyon gusztustalan, egy nagyon körmönfont aljas háború folyik ellenünk, és ez már akkor elkezdődik, amikor a gyermekek még járni sem tudnak. Tehát az, amikor egy gyermeket már picin korában arról győznek meg, hogy ő egy bűnös népnek a gyermeke, hogy ő csak arra teremtődött, hogy dolgozzon rabszolgaként reggel, éjjel, nappal, és az, aki rabszolgatartó, az pedig egy karosszékből nézze ezt a munkát, és ezt elfogadják ezek a fiatal emberek. Nekünk van egy olyan küldetésünk a mi korosztályunknak, ami arról szól, hogy ezt a folyamatot nekünk meg kell állítani. Nem tudunk elmenni, és nem mehetünk el amellett a gyalázatos események mellett, amely minden pillanatban a magyar nép vérét, a magyar nép érdekeit és a magyar nép életét veszélyezteti. Én az elmúlt néhány évben nem akarok és nem is akartam mással foglalkozni, mint azzal, hogy bármilyen pici módon is, de hozzájáruljak ahhoz, hogy a népünk végre megtudja, hogy milyen életkörülmények között él, az igazságot. Tehát nekem meggyőződésem az, hogy tudni kell az embereknek azt, hogy mi van velük, ha tudnak, akkor egy célt ki tudnak majd alakítani, és utána pedig döntést kell hozni. Tehát a tudás, a cél és a döntés. Hölgyeim, uraim, önök nagyon jól döntöttek, amikor eljöttek ide, mert mi pontosan arról fogunk ma beszélni, hogy mi az a cél, amiért nekünk majd dönteni kell, és azt végre kell hajtani. Elég abszurdnak tűnik ez a dolog, mert egy átlagos, normál ember lelkébe ez egyszerűen elképzelhetetlen, az a harc, az egy aljas küzdelem, ami ellenünk folyik. És én azt mondom, hogy szerencsések vagyunk azért, hogy vannak köreinkben olyan tiszteletre méltó honfitársaink, akik ezt tudják és felvállalják az ezzel járó veszélyeket, és képesek azt mondani a jelenlegi hatalomnak, idézőjelben mondom a hatalmat, hogy állj, elég, erről szó nem lehet. Tessék elképzelni, van itt közöttünk olyan ember, aki kikacagja a bíróságot, és egyszerűen azt mondja, hogy gyerekek, ti nagyon buta dolgokat beszéltek, én fogom magam, fölállok a tárgyalás kellős közepén, és kimegyek a tárgyalóteremből. Hát el lehetett ezt képzelni, ezt valamikor is, hogy ilyet meg lehetett csinálni. Igen, meg lehet, és ezt meg is kell csinálni. Tehát mindenkinek ez most már kötelessége, hogy a nem létező, mert közben kiderült, és egyre több ember tudja, hogy e pillanatban Magyarország egy illegitim, egy nem létező, egy érvénytelen állam, és ennek az államnak az élén, akit sajnos az emberek tettek oda föl, közönséges bűnözők, akik gyakorlatilag a magyar nép sérelmére olyan aljas, mérhetetlen bűncselekményeket követnek el, hogy ennek szerintem hamarosan véget ér. Ez a büdös banda, már elnézést a kifejezésére, akik ott látszólag a magyar nép érdekeit képviselő, pont az ellenkezőjét csinálják. Akik eljátszanak egy olyan színdarabot, amiben mi gyakorlatilag, most már nem is tudom, hogy hányan haltak meg
csak a devizahitelesekről, ha más nem gondolok. Nos, én úgy látom, hogy ennek a színdarabnak az utolsó felvonása következik, benne vagyunk. Meggyőződésem, hogy hamarosan le fog hullani a vasfüggöny. Ez a vasfüggöny ezeknek a bűnözőknek a igazi rácsa lesz, és majd megkapják nem az Oscar-díjat, hanem megkapják a büntetést, és ezt a büntetést a nép fogja kiszabni. Isten lehet, hogy irgalmas lesz hozzá, de a nép nem. Elnézést, hogy ilyen hosszúra bővítettem ezt, illetve hagytam ezt a bejelentkezést, de én úgy gondolom, hogy muszáj elmondani és el is gondolkozni azon, hogy ma Magyarországon, ez velem történt meg nem is olyan régen, néhány napja, hogy egy anyuka sírva, zokogva arról beszél, hogy milyen szörnyű helyzetben van, hogy az ő férje kint kell, hogy dolgozzon 2000 kilométerre Magyarországtól. Milyen világot élünk. Én arra biztatok mindenkit, hogy vegye tudomásul, hogy ennek a korszaknak hamarosan vége. Azok a szerető szülők, azok itthon fogják majd tudni a gyermekeiket nevelni békében, szeretetben, és úgy, ahogy azt egy magyar ember, egy magyar család kötelességszerűen, lélekből adódóan kell, hogy bevállaljon. Innentől kezdve az történik, hogy én szeretném elmondani, hogy 2, illetve 3 nagyon kedves honfitársam tisztelt meg azzal, hogy ilyen messziről, Budapestről, Budapesten túlról eljöttek ide polgárra, hogy elmondják az ő tapasztalataikat, és elmondják azokat a tudásokat, amik szerintem nekünk is nagyon fontos lenne, hogyha milyenké lenne. Eljött 200 kilométer tiszteletre méltó honfitársunk. Már ez a 200 kilométer ő neki nem igazándiból okoz gondot, mert ő gyakorlatilag Etel köztből gyalog egyszer csak eljött ide Magyarországra. Bejárta azt az utat, amit annak idején, amikor visszajöttek a ős magyarok ide a Kárpát-medencébe, megtapasztalta ezt a távolságot, és gondolom neki nagyon sok kellemes élménye van, ami maradandó. És ő rajta látszik is ez az eltököltség, hogy ő igen képes akár több ezer kilométer is gyalog megérkezni. Én nagyon hálás vagyok a sorsnak, hogy megismerhettem őt most már 3 éve. Meggyőződésem, hogy ha az emberek felé fordítják az arcukat, az ő tekintetéből olyan biztatást, olyan erőt sugárzó tekintetet látnak, hogy ez mindenképpen csak azt fogja jelenteni, hogy az erő velünk van. Őt úgy hívják, hogy Orosházi Ferenc, ő lesz az első nem vendégünk, hanem testvérünk, aki elmondja az ő életének azokat az állomásait, amik fontosak voltak, illetve a célja az, hogy ő itt van, hogy a holnapról beszéljünk, hogy hallgassuk meg, hogy ő neki mi a véleménye arról, hogy tudunk mi a holnapért, a gyermekeinkért, és még a meg nem született unokáinkért is tenni. Kedves Ferenc, téged hallgatunk. Nagyon szépen köszönöm, főleg ezt a ennyi túlzásba vitt bemutatást, nem vagyok én olyan nagy gyalogó, inkább biciklizni szeretek több 1000 kilométert volna. Nem mennék oda, vagy oda kell mennem? Akkor ide jövök, ez a nem újjan. De ha ez működik. Hát az, hogy baj van, azt azért azt mondom, különösebben nem kell ecsetelni. Van baj, de a bajokról nem azért beszélünk, hogy előhozzuk őket, hanem azért, hogy tudjunk róluk, ha nem tudunk róluk, akkor nincs mit orvosolni. Ez az ország nagy bajban van, de ez nem most gyökeredzett. 907. július 4-től 7-ig tartott egy küzdelem, ez a pozsonyi csata néven ismert, és előtte a kereszténység nevében a pápa azt mondta, meg bizonyára jó ember volt, elrendeltetik, hogy a magyarok írtassanak. Ezért ő összeverbuválta akkor az európai haderőket, a nyugati világot, és ennek az óhajának megpróbált eleget tenni. Magyarok írtassanak. A kereszténység a szeretet nejébe, mondják ők. És összeverbuválták Nyugat-Európa erőket, ma ezt úgy hívnánk, hogy a NATO-t. Árpád apánk ezt meghallotta,
és hát nem leült egy sarokba csendesen elmélkedni, hogy akkor jaj, Istenem, most mi lesz tovább. Az Árpád vezér környezetében lévők pedig nem azon kezdtek el vitatkozni, hogy Árpád ne a bal kezébe tartsa a csatabárdot, jobban meg a kardot, mert ez így helytelen, hanem cserélje meg. Nem azon vitatkoztak, hogy most Árpádnak a szavára érdemes-e vagy szabad-e bármit hagyni. Nem azon vitatkoztak, hogy ez jó nekünk vagy rossz, vagy szabad-e, vagy ez erkölcsös, vagy nem. Nem azon vitatkoztak, hogy majd a békében, barátságban majd nagyon szeretjük az ellenfelet, meg nagyon simogatjuk, hanem Árpád apánk fogta magát, kiadta a hadiparancsot, álljatok be a sorba. Nem volt vita. Nem volt televízió, nem volt internet, nem volt Facebook, nem volt semmi, mégis működött. Azért működött, mert a magyarok akkor szívükben egyek voltak. Érezték, tudták, hogy bajban van a haza. Bár meg kell mondjam, akkor az ellenség e tekintetben sokkal becsületesebb volt. Meghirdette. Jövünk emberek, védjéket magadok, vagy eltiplunk benneteket. Ez egy korrekt, becsületes dolog. Mi sárgában vagyunk, te zöldben, tudjuk egymást, gyerünk. Azért nem ilyen egyszerű a világ. Ennek ellenére Árpád apám fogta magát, és az akkori 100 000 fős hadsereget a maga szerény kis 40 000 főjével bizony úgy leverte, hogy 100 évig a felék sem mertek ezek nézni. Elrendeltetik, a magyarok kiirtassanak. Ez a jelszó, ez az üzenet a mai napig érvényben van. Elrendeltetett, hogy a magyarokat ki akarják írtani otthonokból. Nem sikerült fegyverrel, most teljesen más, aljasabb módszerekhez folyamatnak. Mérgeznek bennünket a levegőből, mérgeznek bennünket az ételeink által, mérgeznek bennünket a vizeinken keresztül, és megmétejeznek bennünket a lelkükön keresztül. Ennek az eszközei, médiának az írott és az elektronikus formái használják. A televízióból más sem ömlik azokra, akik még nézik, mint a szenny az okádék. És sajnos a gyermekeink a legveszélyeztettebb korosztály, mert őt még az óvodába is, meg az iskolába is nagy előszeretettel ültetik oda elé, és ma már mást sem lehet a televízióból hallani, mint az ocsmány beszédet, az ilyen meg az olyan hányadék szavakat, ki sem merem itt mondani mikrofon előtt, mert nem illik, de a televízióban ez nem probléma. Ma már olyan kulturálatlan módon jön a gyerekek felé az üzenet, hogy azt egykoron valami belepirultunk. Ma is. Így van rend. Írtassanak ki a magyarok, mondják ők. Mi az, amit tenni kell? Mi az, amit tenni tudunk? Nem sorolom fel azokat a bajokat, amik rendelkezésre állnak ebben a világban, mert nem áll rendelkezésre, de használják őket. Nem sorolom fel, de baja van mindenkinek. Baja van a tanárnak, a diáknak, az ápolónak, az orvosnak, a hitelesnek, katonának, rendőrnek, mindenkinek van baja. Csak ezt a bajt, ezt külön-külön orvosolják, azaz próbálják. Külön-külön jelentik fel az ördögöt az anyjánál. Vajon miféle fajta eredménnyel? Hogyha ezt a kormánynak a bajukat elsorolják, az éppen ott kezeli helyben, jól kiröhög, hiszen ez volt az én célom ember. Hát most hiába panaszkoztam, hogy ez a baj, én csináltam. El tudjuk azt képzelni, hogy az a könyves, aki itt megkereste a 400 000 forintot egy hónapban becsületes tisztességű erőfeszítések ártán, ez ugyanezt a pénzt keresi meg Angliával. Se többet, se kevesebbet. A különbség annyi, hogy ezt hetente, nem havonta. El tudjuk képzelni, hogy ugyanez a könyves sokkal egyenesebb falat rak, és ezért kap több pénzt. El tudjuk képzelni, hogy az a könyves, akit a 3 köbmétert rakott fel mondjuk kisméretű téglából egy nap, akkor odakint 12-t rak fel. Itt is teljesítményben dolgozott meg ott is. El tudjuk képzelni, hogy ugyanaz az ápoló sokkal finomban sipogatja meg azt a beteget az angliai kórházban, mint itt tette meg. Vagy gyorsabban viszi ki a bilit, már bocsánatot kérek, mint ott. Vagy fordítva? Nem. Az az alapvető különbség, hogy itt először is a bérek tudatosan le vannak szorítva, és az országot olyan mértékig adósították el,
mondva csinált dolgok véget, hogy azt a pénzt, amit a könyvest hazavihetne, meg minden más szakma, azt kiutalják az ellenségeinknek. Ezen a pénzen az ellenségeink felvásárolják a saját országunkat. Ez történik. Nem ragozom a bajt, tudjuk, de az alapvető problémák itt vannak. Olyan emberek irányítják ma ezt az országot, akik nem magyar érdekeket szolgálnak. Miért? Mert nem magyarok. Attól, mert valaki a magyar nyelvet beszéli, netán halljuk is, mit mond, meg fel is tudjuk fogni, hogy mit mond, ettől ő még korán sem biztos, hogy magyar. Kőkemény spirituális vonatkozásai is vannak ezeknek a dolgoknak, de most nem mennék el, mert nagyon messzire és mélyen kellene erről beszéljek. De azt kell mondjam, hogy a teremtési kellene az visszamenni, és most az önnyitől nincsen beszéljük. De akár tetszik, akár nem, és akár elfogadjuk, akár nem, ezen a földkerekségen élnek emberek, és embereknek látszó egyedek. Van, akiben benne van a szeretet, vagyis benne van az Isten, és van, akiben nincs benne a szeretet, vagyis nincs benne az Isten. Ők ezt a szeretetlen állapotjukat vegytisztán őrzik. Ők meg is mondják, hogy ne házasodj mással. És a genetikai kutatások döntő többsége arra irányul, hogy az ebből fakadó belterjes betegségeket hogy szűrjék ki. Ők annyira vigyázzák azt, hogy még csak véletlenül se jelenjen meg a szeretetnek a legkisebb szikrája sem, amit úgy hívnak, hogy szánalom. Mert ha ez a szánalom a legkisebb mértékben megjelenne bennük, akkor nem lennének képesek anyagi haszon véget kiírtani az emberiség jó részét. Ilyen háborúval, olyan háborúval, amolyan háborúval. Ráadásul ez kőbe is vésik, hogy a Földön elegendő 500 millió ember ahhoz, hogy bennünket szolgáljanak, mondják ők. Ez Denverben egy oszlop, hogy hívják ezt a hosszú izét? Hát nevezzük totemban, ennek van neve, csak nem eszembe. Obelixre fölírják, hogy bizony elég 500 millió ember, ők pedig viszonnézésre. Bennük nincs, ők nem emberek. Fogadjuk el, nem emberek, bár annak látszanak, és amikor a faj elméletről beszélünk, akkor bizony azt kell észrevenni, hogy ők azok, akik nem emberek. Nem akarok itt hosszan leragadni, de azért értsük. A mai világnak az alapvető problémája ez a szeretetlen, és magába képtelen befogadni a szeretetet, ezek az emberek irányítják. Őket semmi más nem érdekli, csak a haszon. Faji háború folyik ezen a földön, mégpedig az érdek elvű világ harca az érték elvű világ ellen. Nyilván az érdekeket csak és kizárólag a haszonszerzés vezérli, annak minden mozdulata, és ők képesek felkelni új reggel, hogy olyan személyiségeket tudnak a másik emberrel kitalálni, amit barátom, te újjászületnél, akkor is háromszor kell meggondolod, hogy mit is gondolod. Nem kitalálj tetted meg mással, hanem megérteni azt, amit ő gondolkodik. Másból vagy összerakva. Nem ez a genetikád. Meg azt mondom, egyikőnek sem. Hogyan lehet ezen változtatni? Nem egyszerű. Nagyon nem egyszerű, már csak azért sem egyszerű, mert mindent elkövetnek annak érdekében, hogy véletlenül se találj magadra. Ennek az egyik lehetősége az lenne, amit az őseink már réges-régen mondanak, és jóslatként is, ha majd a magyarok visszatérnek őseik hitéhez. Az őseik hite az pedig nem vallás. Az őseik hite a teremtés pillanatában lévő állapot. Ehhez kellene visszatérni. Hogy az milyen, ha valaki kíváncsi rá, lehet, hogy még sort kerítünk, de most ebben szintén nem menjünk bele. Egyik. Versünk is azt mondja, a hitvallás, magyar legyen hited, és lészen országod. Minden nemzetek közt az első, az áldott. Isten, amit még a címerekbe vágott. Hit nélkül nem megy. A hit szükséges, de nem elegendő, ugyanakkor ezt is tegyük hozzá. Ha leülünk egy csendes sarokba és imádkozunk a békét, valószínűleg elég hosszú ideig kell ott rostokolnunk. A másik sarokból, hogyha fogjuk és elkezdünk hadonászni a kardunkkal, az sem működik. A kettőt ötvözni kell, és korán sem biztos, hogy kardot kell rántani. Tudnélik, alapvető elképzelésük, azok, akik jelen pillanatban hatalmat birtokolják, bitorolják, hogy üljünk le velük a sakktáblához játszani.
Csak a probléma az, hogy hiába engedik meg, hogy vezesd a fehér bábukat, a te oldaladon csupa gyalogon felállítva. Ki az, aki egy ilyen saptáblához leülne játszani? Sokan észre se veszik, csak azt látják, ott van 16 fehér bábú, játszunk. A mi működési területünk nem az erőszak, nem a kiabálás, hanem egyféle fajta más viselkedési norma. Ezt a más viselkedési normát kell megtalálni, mert nekünk soha nem lesznek olyan eszközeink, ami a legócskábbiaival fölvehetni az övékkel a versenyt. Hiába vagyunk bátrabbak, de szervezetlenek. A szervezettséget pedig minden eszközzel tiltják, minden eszközzel vizslatják, és minden eszközt bevetnek, hogy még csak véletlenül se jussunk ugye, egy táborba, egy cél érdekében. Alapvetőleg az életünket kell megváltoztatni, ez pedig nem más, mint egyféle fajta öngondoskodás első lépcsőben. A panelből, aki nem képes és nem meg se próbál elmenni olyan helyre, ahol tarthat egy tyúkocskát, vagy 10 tyúkocskát, egy kakast, vagy felnevelhet valamiféle fajta malackát, és feláshat mondjuk 200 négyzetmétert, hogy elültesse a zöldségét, és elültethessen mondjuk 5 féle gyümölcsfát, az nagy bajba fog kerülni. Ott kezdődik, hogy meg kell teremteni az önellátásnak minimális feltételeit. Ezt tudom, hogy nehéz és nem egyszerű feladat. De gondoljunk azokra a városlakókra, akik panelban vannak, és még spejzok sincsen. Vagy ha van, használhatatlan, mert csak az üres idegek raktározásán szolgálat, mert biztos, hogy a déli fekvésére rakták a legmelegebb pontjára az évet. Egyik napról a másikra biztos nem megvalósítható, de ezen gondolkodni kell. A másik, amin el lehet gondolkodni, hogy a jelenlegi Magyarországnak